Üdvözlünk a WatchMojo Magyarország csatornáján, ahol ma az Unibet támogatásával 10 ijesztő és meghökkentő dolgot mutatunk be, amiket bűnügyi helyszíneken találtak. Investigators say the fingerprints on these colorful playthings helped them finally bring charges in a decades-long murder. Sziasztok, én Zsombor vagyok, és ebben a videóban azokat a tárgyakat vesszük górcső alá, amelyeket a nyomozók a bűnügyi helyszíneken találtak a feltárás során. 10. Hajamosdóból. A kérdéses haj ebben az esetben nem az elkövetőtől, Ted Kaczynszkitől, vagyis más néven a Unibombertől származik. For nearly 2 decades, a mathematical genius with delusions of single-handedly destroying industrial society planted or mailed powerful bombs to unsuspecting, innocent victims. Itt egy random buszpályaudvar mosdóját használó ismeretlen ember hajszálait ültette bele Kaczynszki a robbanó csomagba, hogy félrevezesse a hatóságokat. We knew we were dealing with a disgruntled genius. We just didn't know how smart or how angry he truly was, or how far he'd go. Bár a hajszálak nem hozzá tartoztak, azért durva belegondolni, hogy mennyire elborult elmével kellett élnie a gyilkosnak. Arról nem is beszélve, hogy egy teljesen ártatlan embernek okozott ezzel óriási traumát, akit a rendőrök gyilkossággal vádoltak meg, pedig valójában semmit nem követett el. He was given 4 life sentences plus 30 years. He would never be eligible for parole. 9. A hátrahagyott bozótvágó és az üzenetek. Miután megérkezett a törvényszéki jelentés a bűnügyi helyszínről, Prince Hepburn sorsa örökre megpecsételődött. After just over an hour of deliberations, a jury has determined that Prince Hepburn is guilty of killing his girlfriend Nellie Brown Cox 2 years ago. Azért is volt egyértelmű, hogy Hepburnt elítélik, mert a férfi nem csak a gyilkost fegyvert hagyta hátra szándékosan, de egy pár üzenetet is, amit az akkori áldozatának, illetve a későbbi tervezett áldozatainak szánt. Egy véres bozótvágót találtak a gyilkosság helyszínén, amit Hepburn az "ezt kapják a csalók" felirattal látott el. A fegyver másik oldalára egy következő potenciális áldozatnak szánt üzenetet írtak. Rémisztő, hogy ilyen borzalmak a való életben is megtörténhetnek. When the verdict was handed down, Hepburn appeared calm, the same way he had appeared throughout the trial. 8. Tarotkártyák. A Beltway Snipers néven elhíresült gyilkos csapat 2002-ben tartotta rettegésben Washington környékét. A gyilkosságok elkövetéséhez távolsági fegyvereket használtak, hogy minél messzebbről lőhessék le az áldozataikat. Go. Go. John Allen, Muhammad és Lee Boyd Malvo különböző tarotkártyákat is használtak a gyilkosságok során. A leghátborzongatóbb eset október 7-én Irene Brown megölése során történt, amikor Malvo és Muhammad otthagyták a helyszínen a halál tarotkártyát, rajta a "ne adjátok ki a sajtónak", "neked Mr. Rendőrség" és "hívjatok Istennek" feliratokkal. Leads that once didn't mean anything started to bring the case together. Az biztos, hogy ez egy vérfagyasztó eset volt. I mean, I was a monster. If you look up the definition, I mean, that's what a monster is. I was a ghoul. I was a thief. I stole people's lives. 7. A halálos könyörgés. The random savagery of the lipstick killer didn't jibe with a city known for its strong, safe neighborhoods. William Heirens, vagyis a Lipstick Killer esete elejétől a végéig egy hatalmas káosz volt, kezdve a következetlen vádemeléstől, a silány rendőri munkán át, egészen az eltussolt törvénytelen eljárásokig. It was then, with his own lawyers encouraging him, that he stopped fighting and decided to take the rap for 3 murders he did not commit. Sokan úgy vélik, hogy valójában nem is Heirens volt a hírhedt sorozatgyilkos, aki rúzsal írta fel a falra riasztó, könyörgő üzenetét a gyilkosság helyszínén, amely így szólt: "Az ég szerelmére, kapjanak el, mielőtt több embert is meggyilkolok, nem tudom megfékezni magam." Heirenst végül életfogytiglani börtönbüntetésre ítélték, bár ő életének utolsó percéig állította, hogy vallomását annak idején kikényszerítették. He insisted he had confessed solely to save himself from the electric chair, not because he was guilty. 6. Legók. A megtörtént bűnesetek témaköre önmagában is hátborzongató, de még annál is borzasztóbb egy-egy olyan gyilkosság, amelybe egy gyereket is belekevernek. Investigators say it took them 23 years to catch a break in this cold case. The game-changing clues, new DNA evidence, and Lego toys that were found at the crime scene. Lucille Johnson 1991-es meggyilkolása már csak a helyszínen szétszórt legók miatt is hatalmas figyelmet kapott. A sok-sok évvel később talált DNS minták arra engedtek következtetni, hogy Johnson gyilkosa, John Sensing, aznap elvitte a helyszínre a kisfiát is.
Ez alapján a végső következtetés az, hogy valószínűleg Sensing fia békésen játszott a legóival, mi alatt az apja egy brutális gyilkosságot követett el tőle pár méterre. Ebbe a gyilkosságba borzasztó belegondolni is. Occasionally, we run into individuals who are evil. The individual that is being charged with this crime today can only be described as that. 5. A halott jogosítványa. David Kelek olyannyira nem tanúsított semmiféle megbánást, miután hidegvérrel meggyilkolta barátnőjét 2014-ben, hogy borzasztó tettével még teleposztolta az internetet is. He was drinking beer while police were hunting for him and talking about his dead girlfriend as if she was still alive. A férfi a 4chan weboldalára posztolt ki képeket a gyilkosságról, illetve olyan gondolatokat is megosztott, miszerint sokkal nehezebb megfojtani valakit, mint ahogyan a filmekben tűnik. Emellett Kelek kézzel írt üzeneteket hagyott szerte a házban, ráírta például a redőnyre, hogy rossz hírek, valamint egy bekeretezett képre azt, hogy előbb ő ölt meg engem. Végül feltöltött egy képet barátnője jogosítványáról, amelyre annyit írt: halott. And in his confession note, Kalek also said, quote, running from the cops was so much fun, then he signed his initials DK. 4. Egy ígéret a visszatérésre. Bár a mai napig álnév alatt él, a Mary Bell néven született nőt Anglia legfiatalabb sorozatgyilkosaként tartják számon. Oh, she was wicked. She was. I think there's no question about it. Bell mindössze 10 éves volt, amikor elkövette 2 első gyilkosságát 1968-ban. Azt le kell szögeznünk, hogy Bell gyermekkora közel sem volt idillinek nevezhető. Édesanyja borzasztóan bánt vele, így a kislány viselkedése már jóval első áldozatának meggyilkolása előtt igencsak aggasztó volt. She was deeply embedded in a sort of petty crime environment, an environment in which violence against each other was something that was almost acceptable and the norm. Később Bell és egy bűntársa elkezdték zaklatni Brown édesanyját a temetés előtt, és gúnyos leveleket hagytak a rendőrségnek is egy általuk megrongált óvoda épületében. Az egyikben például az állt, hogy azért gyilkolok, hogy visszajöhessek. The general tenor of these notes was to tease and provoke the police because the police weren't making any progress. 3. Hátborzongató eszközök. Dean Corll egy hírhedt sorozatgyilkos volt, akit több névvel is illettek. Ő volt például a Pied Piper vagy a Candyman is. Dean Corll earned the nickname the Candyman because his younger days his family owned a candy company, a small candy company located in the Heights. And he often gave candy away to kids in the neighborhood. Corll módszere brutális volt, és ráadásul nem egyedül dolgozott. Volt egy pár fiatal cinkostársa, akik segítették hozzá csalogatni, majd megkínozni és megölni az áldozatait. Corll ezeket az embereket gyakran hozzábilincselte egy furnérlemezből álló táblához, ahol hosszan bántalmazta őket. Ezt az úgynevezett kínzótáblát is megtalálták a férfi gyilkosságának helyszínén. Candymant ugyanis saját bűntársa, Elmer Wayne Henley ölte meg. Elmer Wayne Henley's trial was a media circus. The only thing I can equate it to was his O.J. Simpson trial without the television in the courtroom. 2. Titkosírás. A titkosírás használó személy célja, hogy egy olyan kódolt üzenetet továbbíthasson, amelyet később az olvasónak kell megfejtenie. Rengeteg gyilkos használ titkosírás, de a leghíresebb közülük a Zodiákus volt. It's okay. It's all gonna be okay. Ricky McCormick esetében is titkosírást használtak, és a Zodiákushoz hasonlóan ez az ügy is megoldatlan maradt. McCormick holttestét egy Missouri-beli mezőn találták meg 1999. június 30-án, zsebében az azóta is megfejtetlen kódolt szöveggel. Within Ricky's pockets were 2 pieces of paper, both filled with seemingly random letters and punctuation that local police had no chance of being able to decipher. Az FBI azóta is töretlenül igyekszik feltörni a kódot, mivel úgy vélik, hogy ha megfejtik a titkosírást, akkor az elvezeti őket McCormick gyilkosához. The head of the CRRU says, "We are really good at what we do, but we could use some help with this one. Breaking the code could reveal the victim's whereabouts before his death and could lead to the solution of a homicide." Mindjárt a végére érünk, viszont ha még nem tetted, ne felejts el feliratkozni, hiszen minden nap kerül ki új videó a csatornára, majd nyomd meg a kis harangommat is, hogy elsőként értesülj legújabb tartalmainkról. Első, Ed Gein háza. A sorozatgyilkos Ed Gein lakhelye volt a valódi horrorház, ami véget nem érő rémálmokat okozhat. He'd reverse the normal process of trash disposal
You know, and instead of taking all his garbage to the dump, would go to the dump and bring it into his house. A Gane által elkövetett brutális gyilkosságok sokkolták az egész világot, és napjainkban is sok horrorfilmnek adtak ihletet. Gane háza tele volt olyan bútorokkal és más használati tárgyakkal, amelyeket a férfi az áldozatai bőréből készített. He knows how to slaughter animals, he knows how to prepare carcasses. He's from a community that's very much into its hunting and its fishing. So at some point, reality and fantasy are going to collide. Szinte elképzelhetetlen, hogy ez a velejéig gonosz és romlott ember milyen szörnyűségeket vitt véghez, amelyek az egyik leghírhettebb sorozatgyilkossá tették őt. Ed Skeen's farmhouse was the habitation of a literal ghoul. You know, somebody who had been living amidst these horrific relics of human dismemberment. It was a madhouse. Ti hogy vagytok az ilyen rettenetes esetekkel? Érdekel titeket, vagy inkább kerülitek az ilyen híreket, ahogy csak tudjátok? Írjátok meg nekünk kommentben, nézzétek meg korábbi tartalmainkat is, és ha már itt vagytok, iratkozzatok fel a csatornára!